Ott hagytuk abba legutóbb, hogy regisztráltam egy felhasználót a blokkú alatt. Most a regisztrációnál használt e-mail címemmel belépek, létre tudjam hozni az első blogomat. Itt a megváltozott felirat mutatja, hogy mehetek blogolni. Nincs még új blogom, ezt írja az admin felület, úgyhogy az új blog fül alatt létrehozok gyorsan egyet. A blog neve blokkú segítség lesz, ugyanis itt lesznek azok a segítőanyagok, videók, amiket, ha minden jól megy, most is néztek. Az OK-ra kattintok, és írja, hogy sikeresen létrejött a blog, csak ide kell kattintsak a folytatáshoz, és már rá is kezdhetem írni az első bejegyzésemet. Kicsit hibásan gépelek, de ez csak azért van, mert megpróbálok gyorsan, hogy ne legyen hosszú a videó. Na, szokásos szerkesztő programokban megszokott ikonok elérhetőek, funkciók elérhetőek, félkövérét tudok tenni szöveget, de ami ennél fontosabb, hogy címkéket vegyek fel a bejegyzéshez, ugyanis ez alapján találják meg mások a posztjaimat. Az is fontos még, hogy egyelőre szóközzel kell elválasztani a címkéket. És ezt a két címkét adtam neki, és publikálok. Bejegyzés listában rögtön megjelent a bejegyzés. Illetve ha segítség.blog.hu-ra kattintok itt a jobb felső sarokban, akkor megnézhetem rögtön, hogy így néz ki élőben a blogom. Illetve még annyit csinálunk ebben a videóban, hogy egy másik sablont választunk ki. A megjelenítés fül alatt a sablonoknál láthatóak a gyári sablonok előnézetei. Ez mondjuk jól néz ki, úgyhogy ezt a kis pipával kiválasztom. És ha visszamegyek a segítségblog.hu-ra, akkor látszik, hogy rögtön a új dizájnban van az első blogunk. Innen folytatjuk.